vagyok az Ébredő Erőből, a Roncsvadász, és reméljük, hogy nem fog átállni a sötét oldalra a 8. részben. Egy szerethető, hatalmas univerzum, amiben gyakorlatilag bárki tud kötődni, mert bárki megtalálja a sajátját benne. Nincsenek elvárásaim, mert akármilyen Star Wars van, azt én imádom, mert az egyik kedvenc sorozatom. Úgyhogy megfelcsengődő az elején az a zene a John Williams-től, és onnantól fogva nekem teljesen mindegy, hogy mi történik, én elolvadtak, megvettek engem kilóra. Őszinte leszek, és szerintem lincs hangulat fog kerekedni. Egyáltalán nem vagyok Star Wars fan, viszont akkora a hype e körül, ugye most itt a premier körül, az új film körül, hogy most érdekel, és azt gondoltam, hogy eljövök és megnézem. De egyébként inkább Harry Potter rajongó vagyok, mint Star Wars. Tehát tényleg mindenkitől elnézést kérek, ne bántsatok! Az 501-es régiótól jöttünk, a magyarországi helyőrséget képviseljük. Én ifjabb Orson Krennicknek öltöztem, a kollégait pedig Boba Fett, bár őt nem hiszem, hogy be kéne mutatni. Az a baj, hogy a társaim még nem látták és meglinkelnek, hogy a spoilereznek. Én már láttam, én is láttam. Nem akarom, hogy túl nagyok legyenek az elvárásaim, mert nem szeretnék csalódni, viszont úgy érzem, hogy ők az előjelek. Azt mindenképpen szeretném, hogy amit a 7. epizódban 2 évvel ezelőtt felvetettek, legalább közepesen jól kicsit lesz. Teljességgel megegyezik a filmbelivel, tehát egy-egy méretarány. Olyannyira, hogy 2 éve a Lucasfilm elfogadta, tehát hivatalosan Magyarországon az egyetlen olyan R2-es egység, amit a Lucasfilm elfogadott, illetve bejegyez. Ugye forgatja a fejét 360 fokban. Vannak különböző karjai, illetve van egy védelmi funkciója is, permetes képes kifújni a testéből. De megoldható, akkor valószínű, hogy együtt fogjuk nézni a dolgokat. Sőt, azt se kizárt, lehet, hogy a holókivetítőjéből fogjuk nézni a filmet. Direkt nem is néztem meg semmilyen előzetes, semmilyen tartalmakat nem néztem meg, hogy úgy akarok beülni, hogy ne tudjak még róla semmit. Egy régi típusú gyerek vagyok, úgyhogy még annak idejénről nekem Luke volt mindig a kedvencem, és mindig Jedi akartam lenni, valószínűleg miatt egyébként, de hogyha belegondolsz, akkor pont egyébként csak ismertem Darth Vader, mert az ő életútja is egy bonyolult, nagyon emberi életút egyébként. És hogyha ezt valaki 5 évesen látja, vagy 25 vagy 55 évesen, ugyanúgy át lehet érezni, ugyanúgy lehet szeretni, ez generációkon keresztül fut. Ez egy családi hagyomány, mert anyukám 14 évesen 8-szor látta a 4. részt a moziban, úgyhogy ő beleszeretett Luke Skywalkerbe, aztán megszülettünk mi az édesöcsémmel, és akkor jöttek ki az első 3 trilógia, úgyhogy mi is megszerettük, és most már az egész család nagy Star Wars rajongó. Ne legyen egy birodalom visszavág. Én nem várok semmit, de mégis várok egy csomó dolgot, és félek attól, hogy mi lesz. Szóval nem tudom eldönteni, hogy most tényleg szeretném-e megnézni, vagy nem. Vannak részek, amik elképesztően nagyon jók, mondjuk ilyen 70%-a a filmnek, 75, és utána pedig vannak részek, vannak viccek, amikért egy bottal vernék agyon bárkit, aki felelős. A díszleteket, a ruhákat, az egész képi nyelvezetet megtartották olyannak, mint amilyen annak idején volt. Picit talán túl hosszú volt nekem, össze lehetett volna egy picit tömöríteni. Viszont alapvetően egy nagyon-nagyon jó élmény, a 3D-t meg tök jól kihasználták, tehát volt értelme 3D-be megnézni mindenféleképpen. Az erő legyen veletek!